Nagy teljesítményű elektromos messzió készülékeket kapott a Jós András Oktató Kórház a Naturakva és a Koraszülöttekért Országos Egyesület jóvoltából. A három eszköz összesen 1,5 millió forintba került. Ennek nagy hasznát fogják venni a kórházban, hiszen megyénkben 100 megszületett baba közül 10 koraszülött, felének ráadásul intenzív ellátásra van szüksége. Ez a három készülék azt a célt szolgálja, hogy a nagyon pici koraszülött babákat, azokat már az első életnaptól kezdve anyateljel próbáljuk táplálni. A koraszülöttek még nem rendelkeznek azokkal a reflexekkel, amelyek segítségével magukhoz tudnák venni ezt az anyatejet. Az édesanyáknak pedig még nem tud kiürülni olyan könnyen a teljáratuk az első napokban, nehézkes az önfejés, és ezért ezek a készülékek fájdalommentesen tudják az anyatejet biztosítani, és utána ezt frissen tudjuk odaadni a koraszülötteknek. Ez az akut betegségek megelőzésében és a későbbi pszichés fejlődés vonatkozásában is nagyon fontos. A lefejt anyatej 24 órán át hűtőszekrényben tárolható. Ezt követően érdemes lefagyasztani. Ilyen formában önálló fagyasztószekrényben 6 hónapig, normál hűtő fagyasztó részében 4 hónapig tárolható. Az új adomány célja az is, hogy családbaráttá tegyék a koraszülött osztályokat, és minden lehetséges módon segítsék az édesanyákat. Ezért a mellszívó készülékek mellett kis ruhákat, takarókat és a koraszülöttek védelmét jelképező horgolt polipokat, vagyis koripot kapott a kórház. A Naturakvával közösen az egyesületünk 29 koraszülött intenzív osztályt tesz családbarátabbá. Ugye az orvosoktól és a nővérektől szakmailag nagyon minden segítséget megkapnak az ilyen koraszülött kisbabák, mi pedig így inkább a családok jólétére, vagy tehát az ő megsegítésükre helyezzük a fő hangsúlyt. Itt az anyateljes táplálást támogatjuk, volt, ahol jobb fürdőszobákat, vagy anyaszobát alakítottunk ki, vagy szoptató foteleket szereztünk be, tehát mindig megnézzük, hogy melyik koraszülött osztályon mi az, ami hiányzik, vagy ami az ott lévő családokat a legjobban tudja segíteni. A Jós András Oktató Kórház esetében a koraszülött osztály kérése volt, hogy olyan eszközt adományozzanak nekik, amelyek az anyateljes táplálást segítik.